Sziasztok! Mutatom még egy vegyes tüzelésű kazán. Nem nagyon találtam még az interneten magyar videót róla, ilyen kazánról, de lehet, hogy csak nem kerestem eléggé. Szóval szeretném bemutatni egy pár percben, meg az én saját kis rendszeremet néhány mondatba. Igazából az a cél, hogy én most túl vagyok egy év fűtési szezonon, és hát volt mosoly is, meg volt bosszankodás is. Nem fűtöttem még ilyen nagy kazánnal, meg egyáltalán vegyes tüzelésűvel. Tehát volt mosoly is, meg bosszankodás is az elfogyott fa mennyiség miatt. Bár hogy nem volt tapasztalat, meg nem volt olyan, aki segítsen. Hiába, hogy ezt a részt szakember csinálta, és nem bántva ezzel a szakembereket, de majd egy pár mondatot róluk is. Úgyhogy kezdjük az elején, tehát még egyszer. Ergotherm 38, ez egy 38 kW-os kazán. Fontos elmondani, hogy egy kb. 200 négyzetméteres eltolt szintes emeletes házat fűtünk vele, ami szilikátból épült, nincs szigetelve. Én úgy gondolom, nem is kell, és tavaly még nem volt kicserélve a nyílászárók. Tavaly régi fakeretű, ugyanakkor már szigetelt üveges nyílászárók voltak, 2 rétegű. Idén tavasszal cseréltük ki 3 rétegű műanyag nyílászárókra. Úgyhogy most teljesen modern nyílászárok vannak mindenhol, tehát szilikátblokk 200 négyzetméter körülbelül, plusz-minusz 20, inkább plusz. Nincs szigetelve, és eltolt szintes a ház műanyag új nyílászárokkal. Oké, akkor gyújtsunk be, és akkor közben bemutatom, hogy én hogy szoktam. Tehát van egy viszonylag kitakarított kazánom. Erre fölhívnám a figyelmet, hogy nekem ez a tavalyi évről itt maradt kátrányosodásnak a jele, vagyis a maradványai, és idén, ott az a barnás rész, idén az átmeneti időszakban, hogy azért már nálunk volt idén fagy is, elkezdtem tüzelgetni, és az idén végbevitt fejlesztéseknek köszönhetően szépen ég le róla ez a történet. De a lényeg, én így szoktam begyújtani, tehát fordítva gyújtok be, föntről lefelé tüzelek, ami azt jelenti, hogy alul csak és kizárólag nagyobb falsávok vannak, kéreggel fölfelé, tömören telerakva, egy kis papír, gyújtós, és fölötte megint vastagabb, középvastag. Ezek ilyen, tehát látni itt a kezemnél, hogy ilyen vastag történetek. Ezt a fát ugyan idén hozattam, viszont elég száraznak tűnik, ahogy látjátok, mivel úgy hozattam, hogy ezek talpon álló száraz fák, jó vastag kéreggel, én ezt jobban szeretem. Úgyhogy gyújtsunk be. Kicsit lehet, hogy bénázni fogok, így egy kézzel, a másik kézzel fogom a kamerát, de a lényeget mindenki majd kiveszi magának belőle. Oké, hagyj menjen. Oké, ilyenkor adok itt egy pici levegőt neki. Másodlagos húzat szabályzó.
és lehet szépen hallani, hogy megindult a tűzünk. Oké, szóval ugye van egy húzatszabályzónk. Én ezt, ahogy látjátok, most ilyen 80 fok környékén használom, és föl van akasztva a láncra. Ez jelen állapotában, és akkor jelen állapotában ennyire van nyitva, tehát látjátok körülbelül. Majd elmondom mindjárt, hogy miért. Oké, van nekem itt egy hőmérőm. Látjátok, hogy 30 fokos a kazán. Nem volt bele gyújtva. Tegnap 10 órakor, este 10 órakor aludt ki a tüzem. Én már nem raktam többet, mert nem bírtunk odafönt megmaradni. Van itt nekem egy 160-as kimenőm, egy általam beépített pillangóval. Egy előremenőm. Sajnos én vastag rendszeren vagyok. Jó. Szerintem inkább hátrány, mint előny. Egy csőtermosztát, ami indít nekem egy szivattyút, amikor eléri ezt a bizonyos hőfokot. Ahogy látjátok, most ilyen 67 fok környékére vagyok állítva. Tehát nekem 67 fokig nem is indít keringetést. Aztán picit eltávolodom, az a csőtermosztát ugye be van kötve egy elektronikába, és ezt az alsó szivattyút, ezt a 3 állásba állítható szivattyút indítja, ami nekem most a legnagyobb állásban van. Tehát az történik, hogy 67 foknál, ami nem 67, mert van benne egy kis eltérés, egy kis hiszterézis. 67 foknál elméletileg ő indítja ezt a szivattyút, és tolja befele ugye a kazánba a vizet, ezáltal ugye a felső előre menő csövön tolja kifelé belőle a meleg levegőt. Oké, tehát a rendszer működése a következő. Elindul a meleg víz, beérkezik a puffertartályba. Ez egy 500 literes puffertartály. Van, aki azt mondja elég, van, aki azt mondja nem. Én mindjárt elmondom a tapasztalatokat. Most ez is hideg, megmutatom. Tehát 24 fokos a víz benne. Itt meg 20, odafönt pedig ez az elektronika mutatná. De most nem kap áramot. Azt is elmondom, hogy majd, hogy miért. Tehát visszatérve, előre menő bele a pufferba, és a pufferból forró víz ezen az úton jön ki végig, és megy föl a lakásba arra és arra. Oké, na most. Tavalyi évet úgy fűtöttem végig, hogy az egész rendszerben nem volt benne nem volt benne kazánvédőszelep, 55 fokos, ezzel az ággal, tehát ő nem volt benne, és nem volt benne ez egy 30-tól 70 fokig állítható háromágú keverőszelep, ezzel az ággal ki volt hagyva. Ez azt eredményezte, hogy fűtöttél, beállítottad 70 fokra a kazánt, amennyibe föl tudott melegedni kazánvédőszelep nélkül, azt egyenesen tolta be a pufferba, és azt egyenesen tolta föl a lakásba. Úgy a 70 fokos vizet, ahogy volt. Most már egy picit folytok rajta, én így szoktam használni. Ezzel látszik, hogy a tüzem is egy picit csillapodik, ezt már ilyenkor el szoktam folytani, és itt érzem, hogy jó kis húzat van egyébként a tüzem. Az így néz ki, tehát egy gyönyörű szép tüzem van, még mindig nagyon megy, de hogy látszik, meg is indultunk fölfelé. Tehát ezzel elkezdtem fűteni így tavaly. Azt kell tudni, hogy ez a kazán itt volt, amikor megvettük a házat. Szintén tavaly volt, tehát a kazán itt volt, puffertartály nem volt rajta, és maga az egész elektronika, tehát a kazánnal fűtötték a házat egy az egybe. Én kitaláltam, hogy tegyünk el egy puffertartályt, kihívtam rá szakembereket, és megtörtént a beépítése. Na most, amit a szakemberekről fogok mondani, azt
Nem azért mondom, mert bántani akarom őket, hanem tapasztalat, hogy esetleg aki megnézi ezt a videót, az ne járjon így. Tehát őket ajánlották, hogy ügyesek, profik, külföldön dolgoztak, nagy tapasztalattal rendelkeznek, kijöttek, elmondtam, mit szeretnék. Én nem értettem ehhez az egész hűtési rendszerhez, elmondtam, hogy mit szeretnék. Sokszor az volt az érzésem, hogy jobban járnék, vagyis jobban jártam volna, így visszamenőleg azt mondom, hogy a konyha nyelven beszélgetünk, és azt mondják, hogy ha ezt még megvesszük bele, akkor jobb lesz, ha ezt nem vesszük meg bele, akkor kevésbé lesz jobb, vagy egyáltalán nem lesz jó. A végeredmény szempontjából az történt, hogy a tavalyi évet, egész évet ezzel fűtöttem végig, 500 literes pufferral, nem volt benne a kazánvédőszelep, és nem volt benne a háromágú állítható keverőszelep. Ennek az volt az eredménye, hogy körülbelül 8 köbméter tűzifa ment el, ami körülbelül olyan 400-450 ezer forintnak megfelelő összeg. Hát én ezt mindig 6 hónapra szoktam szétosztani. Na most mindenki döntse el magába, hogy ez sok vagy kevés. Egy 200 négyzetméteres házra, de az biztos, hogy meleg nem volt. Tehát olyan meleg, hogy le kell vetkőzni egy pólóra, olyan meleg nem volt, de mondom még egyszer, akkor még nem voltak kicserélve az ablakok, úgyhogy lehet, hogy ez annak is volt köszönhető. Na most gondolkodtam sokat, próbálgattam, nagyon kellett hozzá a tapasztalat, és ahogy nem akart ez összeállni, ugyanis az a jelenség volt, hogy innen, amikor a csőtermosztát megindította ezt a szivattyút, nekem a kazánom mindig hideg vizet kapott. Ugye látod, hogy innen szívjuk a vizet, tehát 20 fokos vizet kap a kazán, ami azt eredményezi, hogyha neked idefönt van egy, közben szépen melegszik a kazán, 47 fokos vized, az már elindul. Tehát az én tapasztalatom az, hogy 44-45 foknál elindul a víz, ott szépen előre, bele a puffer tartályba, és ott szépen elkezd vissza hideg vizet kapni, ezáltal kátrányosodik az egész, és azért néz ki úgy belülről, ahogy. Ez az egyik része, a másik része pedig, hogy megáll a kazán melegedése, nekem mindig megállt ilyen 50 foknál körülbelül, mert kilódott a kazán, tehát kiserget belőle a meleg víz. Bele a pufferba, ugyan, de akkor is kisergett. És nem tudtam 60, 70, 80 vagy akár nagyobb hőmérsékletű kazánhőmérsékletet elérni. Annyit tudtam vele csinálni, hogy abba az áramforrásba tettem egy okos konnektort, most itt van áram, mutatom, ő indítja ezt a felső szivattyút, ez a felső szivattyú tolja fel a házra a vizet. Annyit tudtam csinálni, hogy ebbe az áramforrásba tettem egy okos konnektort, ami wifi-s, és a telefonommal Bluetooth-ra vezérelhető, és ezt beledugtam. Az látjátok, most ide van bedugva, mindjárt elmondom, hogy miért. Tehát ezt a dugvillát beledugtam abba az áramforrásba, és tettem bele egy okos konnektort, ezt már én találtam ki magamnak, ugyanis az volt a tapasztalat, hogy innen mondjuk betolom az akkor 60 fokos vizet oda, és nem tudtam, hogy szakítsam meg a folyamatos keringetést, ugyanis ez a vezérlő csak annyit tud csinálni, ahogy látjátok, borzasztó egyszerű, most megnyomtam egy gombot, és azt mutatja, hogy 45 fokra van állítva, most villog, akkor elmenti, de tök mindegy, és 35 fokos vízem van a kazánban, még egyszer megmutatom, hát megnyomok egy gombot, és 45 fokra van állítva. Ő azt tudja, hogy igen vagy nem. Magyarul, ha elértük a 45 fokot, akkor ő folyamatosan keringet. Ő addig fog keringetni, amíg újra 45 fok lesz, 44-nél lekapcsol. Tehát 45 fok fölött keringet, 44-nél lekapcsol. Nekem viszont nem biztos, hogy mindig odaföntre kell ennyi mennyiségű meleg víz, mert hogyha ezt 60 foknál játsszuk el, akkor a 60 fokos vizet mondjuk 2 órán keresztül folyamatosan felküldeni teljesen felesleges átmeneti időszakba. Ezért én
abba az áramforrásba betettem egy okos konnektort, ami azt eredményezi, hogy írtam rá egy programot kézzel, borzasztó egyszerű. Egyébként ez egy LEDVANCE márkájú okos konnektor. 100 féleképpen lehet programozni. Marha jó kis ketyere, körülbelül 8000 forint volt. Tehát azt tudtam vele csinálni, azt mondtam a okos konnektornak, hogy ennek a szivattyúvezérlőnek adjon áramot 15 percenként 3 percre. Ez azt csinálta, hogy 3 percig fölküldte a forró vizet a lakásba, 15 percig pedig pihent. Tehát nem küldött fel. Ugyan a tűz nekem ment, de a tartályból föl a lakásba nem ment víz. Ezzel tudtam egy kicsit lent tartani a vizet. Így már egy fokkal jobb volt. Ez volt a tavalyi év. 8 köbméter fán ment így el. Szerintem sok. Van, aki szerint nem. Mindegy. Szerintem sok. És munkás is. És gondoltam, hogy idén fejlesztünk rajta egy picit. Ennek a fejlesztésnek az lett az eredménye, hogy látjátok, most 16 perce megy a videó. 16 perc alatt lett 60 fokos vizem. Mindjárt mutatom, hogy milyen tűz van. No, tehát ilyen tűz. Szépen húzott szabályzó ereszkedik le. Ugye a pillangószelepet én építettem bele, mert úgy tapasztaltam, hogy az összes meleget kihúzta a kazánból. A közel 10 méteres kémény, ez egy 3 emeletes ház. Tehát a lényeg, hogy idén újra felkerestem ezeket a szakembereket, mert nem volt más, bárkit ide hívtam, szakembert, nagy idézőjelbe. Mindenki csak hümmögött, mert a más munkája után nem akar dolgozni senki. Vagy azt láttam az arcukon, hogy mivel ez a kazánvédőszelep beépítése, és az az ág beépítése a keverőszeleppel egynapos munka, ha egy nap alatt nem tudnak keresni 200 000 forintot, akkor már ide se jön. Úgyhogy engedjük el a melót, ez volt a duma mindig. De mindegy, őket csak akarom bántani, valahol megértem őket. Tehát a lényeg, mindenféleképpen szerettem volna egy kazánvédőszelepet, mert én, és nem a szakemberek javaslatára, utána olvastam, megnéztem rengeteg videót, tapasztalatokat, más tapasztalatát, hogy az nekem segíteni fog abba, hogy a kazánhőmérsékletem magasabb legyen, illetve ugyanez a probléma, hogy innen a kazánomból kisergett, gravitációsan elindult a víz, ugyanez a probléma a puffertartályomnál is elindult, tehát éjszaka én nem tudtam lent tartani a pufferba a meleg vizet, ugyanis szépen ott elkezdett fölmenni a lakásba, és ha kértem, ha nem, a meleg víz akkor is ott volt. Tehát beépítésre került idén egy 55 fokos SB kazánvédő, és egy 30-tól 70 fokig állítható, szintén SB háromágú keverőszelep. Ez azt eredményezte, hogy nyomos a kazánom, és ennél kisebb nem is lesz. Illetve nem tud a kazánvédő szeleptől hideget kapni a kazán. Tehát ugye az 55 fokos, tehát 55 foknál kevesebb, alacsonyabb hőmérsékletű vizet a kazán alsó része nem tud kapni, ezáltal várhatóan megszűnik a kátrányosodás. Illetve az én tapasztalatom szerint ez a kis szelep, ugye, hogyha például mondok egy példát, onnan 90 fokos víz jön, és ez csak 2-esre van állítva, pontosan még nem tapasztaltam ki, hogy az hány fok, a leírásra is úgy van megadva, hogy ezt ki kell hőmérőzni. Én nem csináltam meg, én inkább tapasztalati úton megyek. Tehát most 2-esre van állítva körülbelül, tehát ha onnan jön 90 fokos víz, és én 2-esre állítom, akkor erre ő mondjuk 45-50 fokos vizet enged föl a lakásba, többit visszakeveri a lakásból visszatérő ágba. Ezáltal azt előmelegítve. Ez egy nagyon hasznos dolog, ugyanis ő gravitációsan most már nem engedi föl nekem a vizet, csak annyit, amennyit én szeretnék. Oké. Tehát
Van egy ilyen kazánhőmérsékletünk, 20 percnél vagyunk egészen pontosan, tehát 72 fok. Mindjárt indítani fog a csőtermosztát. Jó, ami 67 fokon van. Szerintem még egy 3-4 fok. A tűzünk az most éppen csak parázslik, ugyanis gondolom, így van, tehát lezárt a húzatszabályzó. Azért adok neki egy pici levegőt, hogy menjen. Legalább egy annyit. Úgy van. Oké. És mindjárt be fog kapcsolni, és mindjárt elkezdjük forró vízzel tölteni a puffertartályt. Körülbelül ezzel a fűtéssel egy fél óra alatt meleg víz fog lenni a lakásba, tehát körülbelül egy fél órát igényel begyújtástól, hogy az első kör meleg víz fölmenjen, ugyanis ez a vezérlő elektronika be van dugva ebbe a hosszabbítóba, és a hosszabbítónak a másik fele kint van. Ez csak azért, mert itt a pincében nekem betonfödémes, ahogy látjátok, és a wifi-el nehezen jön le, úgyhogy ide fogok letenni egy wifi erősítőt. Tehát a lényeg, hogy van egy wifi okos konnektorom, és az vezérli ezt a szivattyú vezérlőt, és most nem ad neki áramot. Most úgy van állítva, hogy 10 percenként fog neki 3 vagy 4 perc, most nem emlékszem pontosan, 3 vagy 4 percig áramot adni. Tehát 10 percenként 4 percre fogja keringetni a vizet. Jó esetben 10 percenként ott meg fogunk tudni termelni 110 liter meleg vizet, ugyanis ebbe a kazánba, ha minden igaz, 110 liter víz fér. Úgyhogy nagyjából így tudunk működni, most már szépen 76 fok környékén vagyunk. És szépen melegszik tovább a rendszer. Itt ilyenkor a csövünk már szép meleg, forró tulajdonképpen, tele vagyunk 75-80 fokos vízzel, és mindjárt megvárjuk, még a csőtermosztát kattan. Én úgy számoltam, hogy ezt a 3 fejlesztést, ezt a pillangó beépítést, a kazánvédőszelep, illetve a keverőszelepnek a beépítését, úgy voltam vele, hogy nem volt olcsó ez sem, de úgy voltam vele, ha csak 15%-ot megspórolok, akkor az egy jelentős mennyiségű összeg, ha a fa mennyiségét tekintem, amit rá kell dobni esténként, hogy jó meleg legyen odafönt. Tehát visszatérve, amikor az első történet elkészült, az összeget nem mondok, de inkább úgy mondom, hogy a jelen, most 2025 év végét írunk, tehát október vége van, és a jelen átlag fizetés, amit a tévében mondanak, annak a 3-szorosa volt a kazánon kívül az összes többi, amit láttok. Ez volt a tavalyi befektetés, és az idei, ez a kazánvédőszelep és a keverőszelep beépítése, az pedig egy átlagfizetés, egy havi átlagfizetés volt beépítve, tehát nem egy olcsó dolgok ezek, és állítólag ezt még lehetne extrázni nagyon-nagyon sok pénzért, de nekem már úgy nem volt kedvem. Én úgy voltam vele, hogy nekem a következő lépés az lesz, hogy emellé ezt a régi kazánt, amit én nem is használok, ki van teljesen iktatva rendszerből, ide majd egy kondenzációs kerül. Tehát a lényeg, hogy ez egy 5 fős család számára egy nem kis összeg. Ennek úgymond a háznak a fűtésének a korszerűsítése vagy felfejlesztése. Ugyanakkor nem éreztem azt, hogy ilyen szinten a helyzet magaslatán most kapcsolt a csőtermosztát, lehet hallani, ahogy szépen áramlik a víz, tehát töltjük a puffert. Ez most 78 foknál történt meg,
Tehát ez egy nagy összeg ez a fejlesztés, ahhoz képest, hogy mi egy 5 fős család vagyunk, nyilván sajnos, hogy az ország legnagyobb része, és mi se a párnánkat tömjük ki a pénzzel, de nem panaszkodom. De a lényeg, hogy a szakemberek, akik ezt összerakták, azok ezt összerakták, amit megcsináltak, ezt gyorsan hozzáteszem, amit megcsináltak, az jó és működik. Úgyhogy minőségileg nem volt probléma, viszont ha azt mondták volna akkor, hogy ezt és ezt még tegyük bele, és az ennyivel és ennyivel több lesz, és a te életed meg a te dolgod könnyebb lesz, akkor azt megköszöntem volna, mert valóban így lett volna, megspóroltak volna nekem egy kisebb fajta összeget, és nem kevés hosszúságot, és nem kevés utánajárást. Hát én úgy gondolom, hogy az kevésbé elfogadható, hogy nekem, aki nem vagyok sem gépész, sem fűtésszerelő, sem én logisztikus vagyok, az autókhoz értek, autóalkatrészsel foglalkozom, meg utánpótlás edzőként dolgozom, tehát nekem annyi kevés közöm van ehhez, viszont van egy év fűtési tapasztalat a hátam mögött, amiből ki tudtam következtetni ezt a két hibát, vagyis ezt a két fejlesztési lehetőséget. Tehát jobban jártam volna, hogyha ezt közlik velem minden tekintetből, de mondom még egyszer, nem őket akarom bántani, mert nem ez a cél. Úgyhogy ez az én kis rendszerem. Meg volt túl vagyunk az első töltésen, meg is állt a szivattyú, és a kazánhőmérsékletem itt maradt. Ez majd egy picit be fog esni, a tüzem pedig gyönyörűen varázslik is ontja a meleget magából. Forró a cső, és most még csak 37 fok, tehát most megint kapott áramot, de ez következő betöltéskor már 45 fok fölött leszünk, és megy fel a lakásba 45 fokos víz. És ez szépen azt fogja eredményezni, hogy egy óra alatt itt 37 helyett körülbelül 65 fokos víz lesz, de minimum 60. 2 óra alatt el fogjuk érni a 65-67 fokos vizet. Azért csak annyit, mert itt is annyi van. Nekem ez a tapasztalatom, és nem ettől függ, mert itt ezt a vizet ugye mi butítjuk hideg vízzel. Még annyit szeretnék elmondani erről, hogy ez az 500 liter víz, ez nem elég nekem itt ezen a rendszeren, hogy én mondjuk napokat fűtsek ki vele, sőt egy napot sem elég. Ez körülbelül arra elég, hogyha én most itt 3-4 órán keresztül ezt a tüzet üzemeltetem, és fűtöm vele a házat mondjuk 60 fokos vízzel, de hülyeséget beszélek, mert hiába van itt 60 fokos vizem, hogyha én itt csak 45 fokos engedek föl, tehát hogyha én 3 órán keresztül fűtöm a házat 45 fokos vízzel, akkor nekem tök jó idő lesz odafönt. Viszont ez a puffertartály, az 500 liter, az nem elég ahhoz, hogy egy egész napot kitartson. Ez körülbelül arra elég, hogyha nekem ott kialszik a tüzem, akkor hozzá tudok tenni egy 3-4 óra hosszát. Úgyhogy itt jövőre vagy fejleszteni fogok ebbe, vagy oda bekerül egy kondenzációs kazán. Oké. Még annyit, hogy a fordítva begyújtásról, azzal kezdtük a videót. Az én tapasztalatom, most a húzatszabályzó nyitott, látszik a tüzön. Tehát az én tapasztalatom az, a fordítva begyújtásról, hogy én ezzel a módszerrel könnyedén tudok rakni 4 és fél, de volt már, hogy 5 órás tüzet. Ami annyit jelent, hogy most így mutatom, hogy látszódjon. Tehát 6 óra 5 perc van, 29 perce megy a videó, tehát fél 6-kor gyújtottam meg a tüzet, fél 6-tól 5 órán keresztül fog menni a tűz úgy, hogy igazából nekem le se kell jöjjek a pincébe, rá se kell nézzek. Mi történik? Ő csak folyamatosan küldi befelé ide nekem a forró vizet,
a puffertartály tetejébe. Úgyhogy én nagyon szeretek fordítva begyújtani. Nagy füstöt nem szoktam látni a kéményen. Szerintem a szomszédok is örülnek ennek. Én csak fával fűtök, semmi mással. Se szeméttel, se műanyaggal, se semmivel. Csak tiszta fával, és így lehet 5 órás tüzet rakni, de ezt is tapasztalatnak köszönhetem, és mástól elvett tapasztalat vagy ötlet, megnézett videók, utánolvasás. Tehát ez kell ahhoz, hogy tudjál így működtetni, mert amúgy a világfáját el lehet szerintem egy ekkora kazánba égetni, könnyedén, és semmivel se fogsz olcsóbban kijönni, mint hogyha gázzal fűtené, és tekergetnéd a konvektort. Igaz, hogy szerintem ennek a melege másabb, mint a gázé, de ez csak az én véleményem. Oké, tehát első körben ennyit, hogyha a rendszerből valamit kihagytam, azt nyugodtan kérdezzétek meg. Ha bármivel kapcsolatban kérdés van, azt is nyugodtan tegyétek fel. Én azért szerettem volna ezt a videót készíteni, mert erről az Ergotermről én magyar nyelvű videót, tapasztalatokat nem láttam, és azért szerettem volna készíteni, hogy ha esetleg valakinek ilyen van, vagy tudtam segíteni a szivattyúk működésével kapcsolatban, a kazánvédőszelep, a keverőszelep működésével kapcsolatban, vagy a pillangószelep hasznosságával kapcsolatban valamivel kapcsolatban tudtam segíteni, akkor nekem már megértem elkészíteni ezt a videót, úgyhogy ha kérdés van, akkor tegyétek fel nyugodtan. Sziasztok!